Itt a zsákmány. Itt készen állsz? Mindig készen állok. Bonnie, jobb lesz, ha te most kiszállsz. Szó se lehet róla. A lézer nincs célra állítva, és csak én tudom célra állítani. Erre még kit se képes. Jól mondja, Michael. Mindig is őt szeretted jobban. Felkészülni. Mindjárt kész vagyok. Igen? Carr, légy szíves, állj el az akcióktól. Sokan megsérülhetnek. Ez nem tartozik rám. Carr, ne akarj lelki életet élni, pucoljunk innen! Ez a beszélgetés nem vezet semmi eredményre. Michael, Bonnie, elemzéseim arra engednek következtetni, hogy Carr átszándékozik ugrani a rendőrségi barikád felett. Még mindig nem vagy kész a beállítással. Igyekezz már! Mindjárt. Most mit csinálsz? Meg kell szabadulnom minden fölösleges tehertől. Jaj, ne. Valami baj történhetett. Akkor megnézzük, mi az ábra. Indulás! Most! És sikerült neki. Mi az, nem mész után? Dehogy nem. Eltűnt. Kit próbáld meg megkeresni. Már keresem, Michael. Carr észak felé halad a parti úton. Az I-90-es út ugyanoda vezet. Elévághatunk. Michael, légy óvatos, itt összeütközhetünk vele. Ezt én is érzékelem, Bonnie. Michael, mi a terved? Meg kell állítanunk Carrt, akár így, akár úgy. Michael, lehet, hogy Carr keletszébe akar csalni bennünket. Akkor is meg kell próbálnunk, haver. Meg kell próbálnunk. Figyelmeztetlek, azonnal változtass irányt. Nem én vezetem magam, Carr. Akkor a kétlábúaknak szólj, hogy váltsanak irányt. A vesztükbe rohannak. Ahogy mondja. Igaza van. Nem érdekel. Michael, most mit csinálsz? Emlékszel Zénon paradoxonára? Hát most kipróbáljuk a gyakorlatban. Nekem nem számít az életetek. Michael, már megbocsáss a kifejezésért, de ennek nincs ki a négy kereke. Fordulj meg! Carr nincs beprogramozva az emberi élet védelmére, mint én. Éppen erre számítottam, haver. Mi? Michael, nem engedhetem meg, hogy kockára tedd az életed. Átveszem az irányítást. Nem veszel át semmit. Michael, sokszor neveztelek meggondolatlannak és felelőtlennek. Nem mondtam komolyan. Bonnie, én meg neked mondtam, hogy ugráltatod az embereket. Én sem mondtam komolyan. Michael, Bonnie, Tessék. Mondjad. miért hazudtok egymásnak? Félre! Félre az útból!
Visszazökkentünk a rendes kerékvágásba. Vissza, de milyen áron? Mi minden pusztult el? Nem beszélve Zénon paradoxonáról. Lehet, hogy újabb 2000 évig nem lesz meg rá a válasz. Ezzel kapcsolatban volna egy kérdésem. Honnan tudtad, hogy Kar fog kitérni elsőnek? Honnan tudtad, hogy nem te fogsz... Betolni. Köszönöm, Bonnie. Michael, honnan tudtad, hogy nem te fogsz előbb betolni? Erre te vezettél rá itt. Te hajtogattad, hogy mennyire más a kettőtök programozása. Hogy te az emberi életet véded. Kar viszont elsősorban önmagát. Úgyhogy, ha frontális ütközés fenyegeti, Kar biztosan betoljik. Brilliáns logika. Én nem találok szavakat. Az ki van zárva? De igazán, Michael ezúttal a logikát teljesen logikátlan volt, mégis teljességgel helytálló. Ez egyszerűen döbbenetes. Nem Kit, csak emberi. Javaslom, ígyunk Kitre. Kitre? Mit szólnál ahhoz, ha elmennénk egy fordulóra, csak úgy kettesben ünnepelni? Elvinnélek egy kocsimosóba. Sőt, hagynám, hogy megint megver sakban. Mit szólsz hozzá? Köszönöm, Michael, de fárasztó napom volt. Az akumra ráférne egy kis pihenés. Na jó, haver. Viszlát holnap. Viszlát, Kit. Viszlát. Ja, igen. Milyen érzés megint egyedi példánynak? Michael, nekem nincsenek érzéseim. Mindazonáltal fogalmazhatok úgy, hogy egyedi példánynak lenni roppant szívmelengető érzés. Akkor jó. Viszlát, haver. Egyedi példánynak lenni roppant szívmelengető érzés.